Nagy szeretettel és óriási lelkesedéssel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és egy rapid tesztet szeretnék nektek prezentálni, amelynek alanya az előttem látható relatíve nagyméretű dobozból már kiszedett Honor Magic V6, vagyis a Honornak a legfrissebb, legújabb, legnagyobb tudású kettéhajtható telefonja. Most gondolom feltűnt, hogy itt van egy másik nagyon hasonló dolog, mint a maga a telefon, ez gyakorlatilag a hozzáadott tok, amit rögtön azzal el is lehetne intézni, hogy ez csak a hátlapot és a zsanért védi, az előlapot viszont nem, szóval, hogy azért ésszel kell ezt dobálni, már csak azért is, mert ezek a hajlítható telefonok általában picivel mindig sérülékenyebbek, mint a nem hajlítható telefonok. Na most annak ellenére, hogy ilyen nagy a doboz, ez van benne, és egy Type-C kábel, más nagyon nincs. Viszont itt van a készülék a kezemben, és szerintem látszik, hogy ez azért, ez azért eléggé ütőképesen néz ki. Nem csak azért, mert maga a telefon is baromi jó, nagyon karcsú, nagyon vékony, hanem azért is, mert direkte ebben a bordó árnyalatba kértük el, ami hát ezek a sok ilyen kicsit aranyszínű betétekkel, különböző formákkal játszik, ezért aztán egy kicsit olyan, mint egy ilyen középkori trón, de van, akiket ez már kicsit zavar, meg túlcsicsásnak tartják, mert ugye hát mások az ívek a kamera sziget körül, mások az ugye kicsit aszimmetrikus a hátlapnak a betéte, hiszen ugye a zsanér valamennyi helyet elvesz, ugye más a szögletesség ott, ahol zsanér van, és ott, ahol nincs zsanér, meg ugye ez ilyen kis 8 szögletűre emlékeztető kameratárcsa van rajta, szóval, hogy van egy ilyen kis kuszaság benne, de mások szerint meg pont ezért lesz egyedi meg szerethető, hogy nem akar annyira nagyon letisztult lenni, hanem van egy kis játék a formatervben. De akármit is mondunk, a lényeg az, hogy egy összecsukható készülék mostanra már elérte azt a szintet, ugye a Samsung is a Fold 7-tel, hogy összecsukod, akkor sem lesz vastagabb, mint egy átlagos telefon, és ha kinyitod, akkor pedig tényleg nagyon-nagyon vékony, itt látszik a dimenzió, és hát azt kell mondjam, hogy ez mindenképpen egy jó pont. Nyilván az van, hogy abba az adatba, amit megadnak az összecsukható telefon méretét tekintve, abban nem számolják bele a kameraszigetet, mert ugye a Honor ugye azt mondja, hogy 9 mm a vastagság összecsukva, és 4,1 mm szétnyitva, de hát még legalább egy 8-10 mm van a kameraszigetben, tehát ezt mindenképpen azért még érdemes lenne hozzászámolni. Ami az első és legfontosabb észrevétel a telefon kézbevételét követően, hogy nagyon minőségű a cucc, ugye IP69-es védelme van, szuper jó a zsanér, nagyon finoman nyitódik, nincs semmi recsegő hangja, igyekeztek minimalizálni ezt a hajlítási görbületet, ami ugye visszacsillan akkor, hogyha nem teljesen szemből nézed, és ez nagyon jól sikerült. Alig-alig lehet észrevenni, hogy hol van a hajlításnak az íve. Szóval, hogy tényleg ez egy nagyon minőségi termék, jó anyaghasználattal, egy masszivitás csugal, annak ellenére, hogy mennyire vékony, úgyhogy ilyen szempontból ez jól sikerült, de az egész dolognak azért van egy nagyon combos ára. Ugye az európai ára, megjelenéskori ára az 2000 euró, ez Magyarországon úgy alakult, hogy 850 000 forint, és hát ebből most van egy ilyen bevezetési akció, amivel 100 000 forintra olcsóbb, de még úgy is elég morcos, szóval ez egy jó drága telefon, és nyilván ugye a legfontosabb ellenfél jelenleg még az Z Fold 7 a Samsungtól, de ugye a Samsungnak az utódja az Z Fold 8, nem csak egy, hanem rögtön két formavilágban, hát július 22-én érkezik, szóval a Honor egy picit így megelőzte a Samsungot, úgyhogy fel van adva a lecke a Samsungnak. Most már ugye nyilván nem tudnak sok mindent változtatni specifikáció kapcsán, hiszen nagyon közel van a bemutató időpontja, de az biztos, hogy van egy-két olyan tulajdonság ennek a Magic V6-nak, amit nehéz lesz a Samsungnak felülmúlnia. Na, kezdjük a kialakítással, illetve folytassuk a kialakítással. Ugye az van, hogy ahogy általában ezeken az összecsukható telefonokon, most is az ujjlemélt olvasó az oldalsó gomba költözött, ami egyébként egy jó szenzor és pontos is, csak nagyon vékony, éppen ezért nem biztos, hogy tökéletesen fog reagálni. Nekünk az a tapasztalatunk, hogy 10-ből 8-szor abszolút elsőre működött, a maradék 2 alkalommal pedig egy kicsit át kellett helyezni a hüvelykujjat annak érdekében, hogy észrevegye, hogy mi az ujjlenyomat, de egyéb kritikám nincs vele. Ami inkább kritikám, az a belső kijelző körüli keret vagy káva, mert hogy
valamiért ők úgy döntöttek, hogy annak ellenére, hogy ugye alapvetően egy szögletes dologról van szó, lekerekítik a sarkokat, és nem csak magának a telefonnak a sarkait, hanem a kijelző sarkait is. Lehet, hogy ha ezt meghagyják teljesen négyzetesre, akkor az jobb lett volna a láthatóság szempontjából. Apróság, és nyilván sokakat nem zavar, de vannak, akiket igen. És ha már a kijelzőknél tartunk, akkor mondjuk el, hogy a külső kijelző, ami kívül van 6,52 hüvelykkel, az egy elég széles kijelző ahhoz, hogy egy kézzel is könnyen lehessen kezelni a telefont, illetve becsukott állapotban is. Ha viszont kinyitjuk, akkor majdnem 8 hüvelykes kijelzőt kapunk, majdnem négyzetes képaránnyal, és mind a két kijelző a maga nemében korrekt, de nem kiemelkedő. Ez azt jelenti, hogy ugye itt is ígérget a Honor mindenféle maximális fénysűrűségeket, 6000 meg 5000 nitet, hát ebből nekünk 1200 meg 1100 nit sikeredett úgy, hogy a legdurvább zseblámpát ráküldtük, és direkt napfény alatt is néztük. Ráadásul, hát ami inkább ennek a vékony kivitelnek az egyik átka, hogy nem nagyon fér benne el a hűtés, akkor, ha akarsz beletenni egy nagyobb akkumulátort, és a Honor akart, mert 6660 mAh akkumulátor van benne, az marhasoknak számít ebben a mezőnyben. Cserébe viszont ez annyira kitölti a készülékházat, ezt a vékony készülékházat, hogy nem marad hely a hűtésnek, és ez azzal jár, hogyha forróbb időjárásban használod, tehát mondjuk nyáron, akkor elég hamar nem csak a teljesítményét veszi vissza a telefon, hanem a kijelző fénysűrűségét is, és hát van olyan élethelyzet, amikor napfény alatt nem nagyon látsz belőle túl sokat, szóval ez mindenképpen ennek a konstrukciónak az átka, és hát ez a valamit valamiért elvnek a manifestációja, tehát ha hűtést akarsz, akkor kisebb lesz az aksid, a Honornál meg azt mondták, hogy legyen inkább benne egy bődületes méretű akkumulátor, és ezt az utat választották. Na és ezzel gyakorlatilag rátérek a hardware-re, Snapdragon 8 Gen 5 Elite van benne, vagyis ugye a legerősebb Qualcomm chipset, amit most lehet elérni, és ennek megfelelően a telefon nagyon gyors, egy rövid ideig, de hogyha úgy igazán megterheled, akkor nagyon hamar elkezdi visszavenni az órajeleket, pont azért, hogy elkerülje a melegedést, és ennek az az eredménye, hogy van olyan stresszteszt, ami le se fut rajta, mert annyira visszaskáláz a telefon, hogy már az inkább nem fut végig. Ha pedig teljesítménymódba tesszük, akkor még nagyon hamar fogjuk azt tapasztalni, hogy itt a kameragyűrű körül hát majd olyan forró lesz a készülékház, szóval, hogy ismételten csak az a szitu, hogy ugye nem fér bele a hűtés, ennek pedig az az eredménye, hogy ez a dögerős hardware, hát az összes lóerejét azt elég kevés ideig tudja leadni, de a jó hír az, hogy ez annyira erős, hogyha visszafogod, még akkor is bőven elég erős marad ahhoz, hogy az ilyen hétköznapi tevékenységek során teljesen gördülékeny maradjon a felület, viszont ha mondjuk te hosszan játszanál rajta egy erőforrásigényes játékot, akkor lehet, hogy egy ponton azt fogod észrevenni, hogy elkezd döcögni. Úgyhogy ez ezzel jár, ez a kialakítás, ez a konstrukció, és ez az akkumulátor mellett letett voks. Na, szoftverünk, hát ugye Android 16, macOS 10, igen, itt azért van egy-két észrevételünk. Az egyik az, hogy nagyon két dolog van, ami nagyon zavaró mostanában a Honor telefonokban, és ez nem csak erre vonatkozik, hanem a 600 Pro-ra is például, hogy nagyon erősen próbál iPhone-osodni, aminek az az eredménye, hogy van ilyen liquid glass-szerű áttetszőség, van mindenféle mágikus kapszula, ami a dinamikus szigetnek a testvére, és egy csomó Apple-ös utánhallás, utánérzés tetten érhető benne. A másik, amit viszont nagyon túltolnak, az az AI. Ha rákeresel a beállításokba az AI szócskára, akkor meg 27 találatot fogsz kapni, AI fényerőállítás, AI motor az ütemezésekhez, AI gesztusvezérlés, tehát hogy olyan dolgokra is rá van sütve az AI szócska, amit évek óta ismerünk telefonokban, amikor az AI még a fasorban nem volt, de a Honor felült erre a vonatra, és nem nagyon akar leszállni róla, tehát minden, ami eszükbe jut, azt AI-nak fogják nevezni. És ezzel nekem csak az aprócska gondom, hogy ha nem így hívnák, akkor is tök jó lenne. Ráadásul azok az AI funkciók, amiket kínál a Magic V6, azok igazából rendben vannak. Ez azt jelenti, hogy egy csomó kisebb nyelven is működnek bizonyos nyelvi megoldások, így például magyarul is, tehát mondjuk képes arra, hogy átírjon szöveget, képes arra, hogy a hívás közbeni fordítást megoldja, és ez alapvetően egész jól is működik. Képes arra, hogy összefoglaljon nekünk dokumentumokat, viszont arra nem képes, hogy a diktafonból például magyar nyelvű leíratot csináljon. Kicsit fura, hogy vannak olyan funkciók, amik működnek sok-sok nyelven, és vannak olyan funkciók, amik nem, miközben a nyelvi motor hát láthatóan ott van mögötte, szóval nem lehet nagyon érteni, hogy miért nem implementálják, de azért összességében azt lehet mondani, hogy ez egy korrekt képességű AI, és ugye van a dolognak egy vizuális vonatkozása is, amikor
amikor ugye az van, hogy az elkészült képeidet és videóidat akarod szerkezgetni, és ezekben is egyre jobb és jobb eredményeket hoz, szóval sokat fejlődött, és hát persze az AI belepiszkál nyilván a fotózásnál is abba, hogy kicsit feljavítsa a képeket, ez főleg akkor van, amikor nagyon távoli zoomot használsz, hát oda gondol bizonyos dolgokat, amik alapvetően nincsenek ott, de hát hogy mondjam, mondhatnám azt is, hogy ehhez is hozzászoktunk már egy picit, ettől még nem kell szeretni, de azt mondanám összességében, hogy ez a felület is nagyon korrekt, nagyon sokféle trükköt tud, nagyon jól alkalmazkodik a félig szétnyitott kijelzőhöz egy csomó alkalmazásnak a megjelenítése, abszolút folyamatosan történik a kis képernyőről a nagy képernyőre való átállás, van benne több ablakos nézet, multitasking, tehát hogy ki tudja használni a nagyméretű kijelzőnek az összes előnyét. Hát amit nem tud kihasználni, az nyilván az, amikor videót nézel a nagy kijelzőn, mert miután majdnem négyzetes a képarány, ezért nem lesz sokkal nagyobb rajta a videó, mint egy átlagos nagy kijelzős telefonon, viszont alul-felül van egy fekete sáv, ezért az pont nagyon hasznos volt arra, hogy oda tegye a rendszer a feladatokat, mert például AI feliratozásra is képes. Na és ugye akkor a nagy kérdés a kamera volt, és azt kell mondjam, hogy nem spórolták el. Ez azt jelenti, hogy a főkameránk 50 megapixeles, a zoom szenzorunk az 64 megapixeles, az ultraszéles pedig szintén 50 megapixeles. Ez egy papíron is elég jó kinéző szett, és amikor elkezdünk el fotózni, akkor is azt fogjuk tapasztalni, hogy igazából király. Van háromféle színséma, ami a friss színsémát használtuk, és a szitu az, hogy a főkamera nagyon jól sikerült. Ez azt jelenti, hogy nappal is, este is abszolút korrekt felvételeket szállít, színhelyes, jó a vonalélesség, jó a dinamikája, tehát hogy tényleg jó fotókat csinál, és ami külön öröm, hogyha kétszeres szenzorzoomot használjuk, akkor is nagyon ügyes az algoritmus, és majdnem olyan jó minőségű képeket szállít kétszeres zoommal, mint a főkamera natívan. Szóval, hogy ilyen szempontból is rendben vagyunk. Ott inkább az van, hogy van, amikor nem lehet tudni miért, de egy picit este bizonytalankodik ez a kétszeres szenzorzoom. Van olyan kép, amin érzed, hogy az algoritmus rendesen dolgozott rajta, van olyan kép, amin meg azt érzed, hogy csak egy puszta digitális nagyítás van rajta. Szóval, hogy ez fura, de hát gondolom egy pár szoftverfrissítéssel rendbe lehet tenni. A 64 megapixeles zoom szenzorunk 3-szoros nagyításnál kapcsol be, és hát nappal nagyon jó, tehát abszolút elégedettek vagyunk vele. Este pedig zömmel jó. Van olyan szitu, amikor egy picit gyengelkedik, de összességében azt lehet mondani, hogy az esti képeket is vidáman lehet vele lőni, és hát ami a meglepő fejlemény, hogy az ultraszéles kamera is kifejezetten ügyes, nappal is csak némi lencsetorzítás van a széleken, de egyébként abszolút helytáll a mezőnyben, és este sem szégyen elővenni. Vannak olyan témák, amikor kifejezetten jó ultraszélesben egy esti fotót megcsinálni, mert nagyon ügyes mögött az algoritmus, sokat dolgozik vele, és aztán a végeredmény is egész látványos lesz. Nem mindig, de azért ezek zömmel összejönnek, és ha pedig elindulunk a szenzorzoomot használva a zoom kamerán, akkor ugye 6-szoros értéknél vagyunk a kétszeres nagyításnál, az még szuper jó, de még 10-szeresnél is azt mondom, hogy nappal lehet használni. Ha már följebb mész, akkor egyrészt bekapcsol az AI, és bele molyol a képekbe, ami nem feltétlenül előnyös. Este viszont már egyáltalán nem érdemes följebbeni zoom szempontból. Este inkább maradjunk a natív 3-szoros zoom tartománynál. Ha videózunk, akkor 4K60-ba megy mind a három kamera, és lehet köztük váltani, ez mindenképpen örömteli. A váltás folyamata meglepően gördülékeny. A stabilizáció egy kicsit lehetne jobb, de azért igazából nincs vele gond, és a képminőséggel is elégedettek vagyunk. Összességében azt lehet mondani, hogy a főkamerával és a zoom kamerával, és még az ultraszéles kamerával is nappal minden körülmények között kiváló felvételeket fog csinálni mozgókép szempontjából a Magic V6. Ha este használjuk, akkor főleg a főkamera lesz használható. A zoom szenzor az már nagyon érzékeny a szembe jövő fényekre, és elkezd hullámzani a fókusz. Az ultraszéles kamera pedig hát sajnos a satnya lesz, tehát azt kell mondjam, hogy az ultraszéles kamera esti videózás szempontjából gyenge. De azért ezzel együtt is azt tudom mondani, hogy a multimédiás felhozatal, a kamerás felhozatal ezen a telefonon kiváló, és az előlapi kamerák sem vallanak szégyent, mind a kettőre azt lehet mondani, hogy jól eltalálják a színtónusokat, és ügyes a háttérszeparáció is. Szóval egyáltalán nincs gond a kamerás képességekkel, és ugye visszajátszásra meg hát ugye ott van ez a nagy kijelző, illetve sztereó hangszórók, amik nem a piac legjobb sztereó hangszórói, de azért bőven elegek ahhoz, hogy te egy filmet megnézzél rajtuk. Szóval, hogy
Ez úgy rendesen össze van rakva, és tényleg jól sikerült. Na most, hogyha az adatkommunikációs részre térünk át, akkor mondjuk el, hogy 3.2-es a Type-C port alul, van DisplayPort kivetítés, és át lehet tükrözni ugye monitorra is a képet, tud együtt dolgozni Apple eszközökkel is, ami mindenképpen egy nagy pozitívum, illetve itt hátul a kameratárcsában van infravörös port is, ami hát nem biztos, hogy sokszor kelleni fog neked, de amikor igen, akkor nagyon fogsz örülni, hogy van egy ilyen lehetőséged is, és ehhez természetesen a megfelelő szoftver is mellékelve van, úgyhogy ebből a szempontból sincs probléma. Természetesen 2 SIM-es, és még eSIM-et is lehet rá programozni, Wi-Fi 7, 5G, tehát minden olyan dolog benne van, amit elvárhatunk tőle, egyedül UVB nincsen. Na és akkor a legnagyobb fegyvertény, ami tényleg kihúzza a méregfogát ezeknek a hajtható telefonoknak, az az, hogy ebbe a vékony készüléktestbe bele tudtak tenni egy 6660 mAh akkumulátort, nyilván szilícium-szén technológiát használ, és hát ez nyilván nem egy darab akkumulátor, hanem 2. Ennek ugye az is az eredmény, hogy képes a párhuzamos töltésre, vagyis 80 wattos vezetékes töltésplafonnal rendelkezik, ami szintén egy jó eredmény, és a vezeték nélkül is tud belemenni 50 watt, ami abszolút szintén jó, de ahhoz már kell egy honoros töltőpad, de összességében az van, hogy üzemidő és tölthetőség szempontjából ez a legjobb foldable telefon a piacon, és bőven kijön belőle az egynapos üzemidő, de be lehet rendezkedni egy kicsit visszafogottabb használattal 1,5-2 napra is minden gond nélkül. A teljes töltés pedig nincs egy órányi. Szóval, hogy ez ebből a szempontból ez mindenképpen egy előrelépés a hajtható telefonok piacán, ebben a vékonyságban, ebben az összeszerelési minőségben, ebben a kialakításban ekkora akkumulátort senki más nem kínál, ez a Honor mérnöki tudását dicséri, de az áldozat az, hogy hűtést sem kínál, ami viszont azt jelenti, hogy nagyon hamar melegszik a hardware benne, hogyha elkezded úgy Isten igazából használni. Tehát valamit valamiért azért adódnak kompromisszumok, de összességében azt mondanám, hogy a hétköznapi életben ez egy kiválóan teljesítő összecsukható készülék. Na de, hát ugye az a kérdés, hogy mit fognak lépni erre a többiek? Ugye, hát egyrészt most már nagyon pletykálják, hogy az idei évben csak ki fog jönni már az iPhone-nak is a foldable verziója, az nyilván meg fogja kicsit bolygatni ezt a piacot, de ezt megelőzően ugye meg fog jönni a Galaxy Z Fold 8, meg annak a széles verziója, és az 2 olyan telefon lesz, ami szintén ugye nyilván a Honor Magic V6 ellenfelének fog számítani. Hát egyrészt az lesz a kérdés, hogy árban hol fog tartani a Samsung, amikor már egy Honor is ugye 2000 euró. Másrészt pedig az lesz a kérdés, hogy akkumulátorban, tölthetőségben, üzemidőben, kijelzőkben, összeszerelési minőségben, vékonyságban fel tudja venni a versenyt a Magic V6-tal a Samsung, de hát erre ugye várnunk kell július 22-ig, hogy kiderüljön. Addig viszont jelenleg ez a legjobb, hardveresen ez a legjobb foldable telefon a piacon, kamerás szempontból szintén, és üzemidő szempontjából is. Szóval, hogyha te eddig is gondolkoztál rajta, hogy vegyél egy összecsukható készüléket, akkor egyáltalán nem fogod megbánni, hogyha a Honor Magic V6-ot választod. De én azért azt mondanám, hogy lehet, hogy megvárnám, hogy mit gurít a Samsung, és amikor már az a telefon is piacon van, akkor lesz érdemes őket összevetni, és megnézni, hogy melyik gyártó éppen hol tart ebben a műfajban. Mindenképpen az a konklúzió, hogy ez egy nagyon jó telefon, egy nagyon jól sikerült valami, viszont ez a melegedési probléma azért főleg ebben a mostani kánikulában erősen jelentkezett, és az valamennyire árnyalja azért a használhatóságot, főleg kültéri működtetés esetén, de összességében a kialakítása, a tudása, a szoftveres felhozatal, a kijelzők minősége, és úgy egyáltalán az egész telefon kiállása mindenképpen abszolút prémium, és nem csodálkozom, hogy ennyibe kerül, csak kicsit sajnálom, mert ez továbbra is egy olyan készülék, ami nem nagyon fogja segíteni a hajlítható telefonok elterjedését, mert ahhoz ugye egy jóval alacsonyabb árponton kéne ezeket kínálni, de aki megengedheti magának, aki egyébként is szereti ezt a formavilágot, aki kíváncsi arra, hogy most mit tud egy hajlítható telefon, annak igazából a Honor Magic V6 egyáltalán nem egy rossz választás. Ezzel zárnám ezt a rapid tesztet. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a belém fektetett bizalmat, aki ezt is megnézte. Ha valamiért nem vagy még feliratkozva, ami egy teljesen érthetetlen dolog, akkor a körülöttem levő gombok segítségével ezt tudod pótolni. Ha meg már feliratkozva nézted ezt is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmet, tartsd meg jó szokásod, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!